A szerbiai parlament alakuló ülésén csütörtökön hitelesítik a 250 képviselő mandátumát. A szerb képviselőházban legtöbb képviselői hellyel 73-mal a szerb haladó párt rendelkezik. 67 mandátumot szerzett a demokrata párt és a zászlajuk alatt induló kisebb pártok. 44 képviselője lesz a szerbiai szocialista pártnak és a velük együtt induló egységes Szerbiának és a szerbiai egyesült nyugdíjasok pártjának. 21 mandátumot szerzett a szerbiai demokrata párt, 19-et pedig a liberális demokrata párt. A Szerbia egyesült régiói tömörülés is bejutott a parlamentbe, 16 képviselői helyük lesz. Őket követi a Vajdasági Magyar Szövetség, amely a korábbi összetételhez képest eggyel növelte a képviselőinek számát, most 5 mandátuma lesz a szerb képviselőházban. Ezzel önálló frakciót is alakíthat a párt. A Sandžak és Szulejmán Ugjanin vezette bosnyákoknak 2 mandátum jutott, a Preševo völgyi albánoknak 1 képviselőjük lesz, valamint az egyik sem a felkínált válaszok közül politikai tömörülés is szerzett 1 mandátumot, mivel Vlah kisebbségi listaként definiálta önmagát. A képviselők háromnegyedének meg kell jelennie az alakuló ülésen, ezzel a régi összetételű parlament megszűnik. A mandátumok kiosztása után 90 nap áll a rendelkezésre, hogy megalakuljon az új kormány. Amennyiben erre nem kerül sor szeptemberig, új választásokat írnak ki. Az alakuló ülés után rögtön még egy ülést tart a parlament. Akkor teszi le az esküt az újonnan megválasztott köztársasági elnök Tomislav Nikolić. A szerbiai alkotmány szerint a köztársasági elnök javasolja a parlamentnek az új kormányfőt, miután meghallgatta a parlamentbe jutott politikai pártok programját. Nikolić korábban már kiemelte, amennyiben nem lesz meg hétfőig a DP vezette kormánytöbbség, saját pártját, a szerb haladó pártot bízza meg a kormányalakítási tárgyalások lebonyolításával.